Üdvillő módon mindenkinek! Csomagbontogatós szép jó napot! Olyan friss a csomag, hogy még süt szó szerint egy az egybe. Ha lássuk, hogy mit rejt. Hát én tudom természetesen, és a címből is kiderül, de hát na! Tényleg az van benne egyébként? Az még nem biztos. Azért, amiért tudom, hogy mi kellett volna, hogy érkezzen ide hozzám. És tényleg az van benne. A Powemer legújabb töltésvezérlője, kérem szépen. Hadd lássuk, hogy milyen csomagolás módszerrel vannak. Gyönyörű szépen be van csomagolva. Kapunk hozzá egy ilyen kis kábelecskét, ez egy ilyen hőmérséklet szenzor, ha minden igaz. Kapunk némi kis konnektort és felfogató csavarokat. Egy kis pufi csomagolásban érkezik a egyébként nem könnyű kis eszköz, bár nehéznek sem mondanám. Szép jó nagy csokik vannak benne, már azt elsőre meg lehet mondani. Fóliás, gyönyörű szép fóliás. Itt az eleje az műanyag. Itt viszont már alumínium, tehát mint egy körbe öleli az alumínium az egész technikát, oda-vissza. Itt oldalt be tudunk lesni, némi kis tekercseket vélek felfedezni egyébként. A tetején van egy hűtőnyillás, és így ennyi. Tehát oldalt szívja be a levegőt, fölfele fújja ki, nyilvánvalóan. Vagy legalábbis merem remélni. És ami a fő lényegünk nekünk, Type HHJ 60 Pro, 60 amperes, 12, 24, 36, 48 volt. Fölkerült a töltésvezérlő a tesztfalra, konkrétan kapott egy bemenő teljesítménymérőt, tehát fogjuk nézni, hogy mi fog bemenni, megnézzük, hogy ő mit mutat gyakorlatilag, és természetesen megkapta a 12 voltos akumat, fogyasztási lehetőségre is van lehetőségünk, konkrétan egy inverter formájában, majd valamit fogyasztást kapcsolunk rá. Legelőször is fölkapcsolom a kis megszakítómat, az akku oldalit. Ezt mondjuk lehetne kicsit jobban meghúzni. Jó, most jó. És akkor többszörösen visszaellenőrizve minden a helyére csatlakozik, ugye az összes test közös pont gyakorlatilag. Van biztosítékom az akku oldalon is, és van biztosítékom a töltésvezérlő oldalán is. Természetesen a napelem oldalon plusz-minusz biztosítékolva van. Elindítom a töltésvezérlőt. El is indul benne a ventilátor. De ugye csak egy pillanatra. Hát a kijelző nem valami nagy, maradjunk annyiba. De attól függetlenül működünk. Na lássuk akkor, hogy mit találunk ebben a készülékben. Mutatja a PV feszültséget, a batériának a feszültséget, hogy mennyi amperrel töltődik az, vagy megyen a fogyasztó fele, ugye, hogy milyen módban vagyunk, hány fok van, és hogy van-e fault jelzésünk, vagy nincs. És körbe is értünk, ez mindig körbe-körbe szavargál. Na tehát akkor nézzünk kicsit bele a könyvbe, hogy mit tudat magáról a készülék. Amennyiben a könyvet kinyitjuk, itt meg is kapjuk szépen a kis folyamatábrát, hogy pozitív oldalon legyen mindenféleképpen biztosíték az akku fele, a test az közös, és a test megyen be ugye az inverterünkbe, vagy valamilyen fogyasztónkba, és természetesen itt is legyen egy biztosíték is. Napelem oldalon plusz-minusz legyen biztosítékolva, ez nagyon-nagyon fontos. Fogyasztási oldalon megint csak a pozitív, hát egyik oldalt legyen biztosíték mindenféleképpen. Kaptunk ugye egy hőmérő szenzort is, amit ugye ide csatlakoztathatunk, és hozzá tudjuk csatlakoztatni az akunkhoz, és akkor ő tudja nézni azt is, hogy pontosan melegedik itt valami, vagy sem. A beállítás az egy nagyon-nagyon egyszerű dolog, tényleg olyan egyszerűre vették, amilyen egyszerűre csak lehet technikailag. D00, hány óráig üzemeljen a fogyasztókimenet. D01, csepptöltés. D02, maximum töltés. D03, fogyasztókimenet kikapcsolása, feszültségben természetesen. D04,
egy kis kalibrációs lehetőség, ha esetleg nem jól mérne a készülékünk. D05, ez maga a címzés, ha több darabot használunk párhuzamosan, hogy melyik legyen a mester és melyik legyen a szolga. D06 akunak a típusa, D07 a rendszerfeszültségünk, D00-hoz érkeztünk, azaz körbeértünk. Tehát ennyire nagyon bonyolult a beállítás. Tényleg nagyon-nagyon egyértelmű, de mutatom mindjárt, hogy mennyire egyszerű a dolog. Amennyiben több darabot kötünk párhuzamosan, azt kábellel összeköthetjük, és úgymond kommunikálnak egymással, tehát megbeszélik egymással, hogy ki lesz a főnök, és kik lesznek a szolgák. Tehát, hogyha 6 darabunk van, itt szépen mutatja is a táblázat, hogy az 1-es lesz a mester, a többiek a szolgák. Amennyiben az 1-es valami hibát szenved, a 2-es veszi át a helyét a mesternek, és a többi marad a szolga. Természetesen, hogyha az 1-es minden gond nélkül működik, akkor ő marad mester, és a 2-essel valami hiba keletkezik, akkor ugye ő csak kiáll, a többiek ugyanúgy dolgoznak, és így tovább természetesen. A töltésvezérlőnk támogat többféle akut, konkrétan savas akukat, lehet az zárt, lehet az ilyen zselés vagy AGM-nek nevezett, elárasztott, 4 cellás vasfoszfát, 8 cellás vasfoszfát, 15 cellás vasfoszfát, vagy 16 cellás vasfoszfát. Esetleg van a user, amikor mi tudjuk beállítani a feszültségeket, azaz nem fog ő bele kontárkodni a beállításokba. Az előre definiált feszültségek 13,8 majdnem minden savasra, ugye a maximum töltöttség az már változó természetesen, kikapcsolás 11 volt. Vasfoszfát esetén 13,8 volt a csepptöltés, 14,5 volt a maximum töltés, 11,2 a lemerítés, de ez ugye a 4 cellás vasfoszfátra vonatkozik, így tovább egyébként fel van sorolva. Hát ezeket az értékeket érdemes azért beállítani, biztos, ami biztos, ne menjen ilyen magas értékre, mert fölösleges, hogy ennyire magasra menjen, de ezért van a user. Kapunk néhány darab hibakódot, hogyha esetleg ezek megjelennek, akkor ezek mit jelentenek, úgy, mint hogy túl alacsony a feszültség, ugye ez akkor is megjelenhet, ha már este megy le a nap, túlmelegedés, túl nagy feszültségű az akku, tehát hogy túltöltődött, túl alacsony feszültségű az akku, túlmerült, a napelem oldal túl magas, vagy túl sok áram akar kimenni a készülékből. Ilyenkor megvédi magát a készülék, és hibával leáll. Nézzünk egy pár száraz adatot. Az üres járati feszültségünk napelem oldalon 160 volt lehet maximum. Azonban figyelembe kell vennünk azt is, hogy milyen rendszerben dolgozunk. 12 voltos rendszer esetén egyébként 720 watt a maximum ráköthető napelem mennyiség, 24 voltos rendszer esetén 1440 watt, 36 voltos rendszer esetén 2100 watt, 48 voltos rendszer esetén 2800 watt. Tehát ezek a maximum ráköthető napelem mennyiségek rendszerfeszültségtől függően. És ugye 160 volt az üres járati napelem feszültség, azonban ha mi 12 volton szeretnénk ezt használni, akkor nekünk 20 és 80 volt közzé kell essen a feszültségünk, ahhoz, hogy jó hatásfokkal tudjon üzemelni a készülék. 24 voltos rendszer esetén 37 és 105 volt közzé kell essen. 36 voltos rendszer esetén már 50 és 160 között valahol, 48 voltos rendszer esetén pedig 72 és 160 volt között legyen. Ugye a töltés technológia az MPPT, 3 darab algoritmussal, automatikusan fel tudja ismerni a csatlakoztatott akut, tehát 9-15 volt között 12 voltos rendszer, 18-29 volt között 24 voltos rendszer, 30-39 volt között 36 voltos rendszer, 40 volt és 60 volt között 48 voltos rendszer. 60 volt a maximum, amivel tud működni a készülék, és maximum 61 amper az, ami kijöhet belőle, hát itt már ugye tiltani fog. Maximum hatásfok 98,1%, napelem hasznosítás 99%. A fogyasztó kimenet 6 amperig terhelhető, egyébként ugye, hogyha ennél többet fogunk rátenni, akkor meghibásodhat a készülék. Amennyiben több darabot kötünk párhuzamosan, akkor ugye az akku oldalon lesz úgymond egy buszbárunk, ahol közösödnek, és ugye külön napelem string lesz minden egyes töltésvezérlőnek, és ezt egy
kéteres kábellel össze is lehet kötni a készülékeket. Természetesen ebben az esetben megadjuk neki a menüben, hogy ki a mester és kik a szolgák. Legalább 75 mm-t hagyjunk el a készülékek között. Nézzük a gyakorlatban ezeket a beállításokat. Konkrétan csak nyomok egy programgombot, itt meg is jelent, hogy D00, itt ez a 24 óra azt jelenti, hogy folyamatosan működjön a fogyasztó kimenetem. D01, ez a csepptöltésre vonatkozik. D02, ez a maximum töltésre vonatkozik. Természetesen, ha állítani akarok rajta, akkor az Enter-t kell megnyomom, elkezd villogni, és odaállítom, ahova szeretném. És jelen esetben én hagyom is 13,7 volton, kilépek, és ennyi volt gyakorlatilag. Természetesen, ha még egyszer megnyomom a programgombot, tovább tudunk menni. A D03, ez az alacsony feszültség akar lenni, itt kapcsol ki a fogyasztókimenetünk. D04-jel tudom esetleg kalibrálni a feszültséget, ha nem jól mutatna. D05, itt adom meg gyakorlatilag a készüléknek, hogy ő most egy mester, vagy éppen egy szolga, amennyiben többet használunk, ugye. D06, user beállítást alkalmaztam, de ugye itt sokféle változat közül lehet választani, konkrétan kezdjük csak a legelejétől, akkor tehát van itt a cell, ez ugye a sealed lead acid, a gel, mint zselésakú, a flooded, mint elárasztott, ugye, L04, ez lenne a lítium vasfoszfát beállításunk, a gyári, L08 szintén gyári 8 cellás vasfoszfát beállítás, L15 15 cellás vasfoszfát beállítás, L16 16 cellás vasfoszfát beállítás, tehát 48 voltra értendő, és van ugye a user, hát mivel most én nem fogom elállítani, már nekünk ez be van állítva, csak simán kilépek, de alapvetően akár elállíthattam volna. Nagyon-nagyon fontos, hogyha egy gyári beállítást alkalmazunk, akkor azt nem tudjuk elállítani, userben viszont mi állítjuk be a feszültséget magunknak. 12 voltos rendszerem van, és körbe is értünk, tehát ennyire nehéz beállítani ezt a dolgot. Jelen esetben ugye 13,4 volton vagyunk, és ugye napelemet még nem kaptunk, de akkor most felkapcsolom a szakaszolómat. Ezen a kis fogyasztásmérőn fogjuk látni, hogy mi érkezik a napelemek felől. 44,1 volt, tehát tökéletesen ott vagyunk, ahol kell legyünk. Felkapcsolom a napelemet a készüléknek is, és akkor innentől kezdve itt már elkezdett nekünk szépen tölteni. Lényegében, ha egyet feljebb nyomok, meg még egyet, akkor láthatjuk is, hogy ilyen 140 watt körül kezdett el tölteni, és itt is valóban annyi, tehát stimmelnek az adatok. Na most jelen esetben van nekünk egy kis inverterünk is. Tegyünk már rá valami kis terhelést, és akkor nézzük már meg, hogy mi történik. Ugye hát elkezd dörögni az inverterünk, az egyszer tény, de itt ebben az esetben most ugye egy részét a napelem állja, és a napelem az most kezd még csak rázendíteni. Tehát 242, ami a napelemből jön. 17,2 amper megyen az akku irányába. Ebből 4,2, ami valóban az akkuig eljut, ugyanis a többi azt már megemésztődik az izzókon keresztül. Természetesen tudunk maxolni rajta. Na most egy kicsit az akut megrántottuk. Viszont ugye a töltésvezérlő is észrevette ezt a dolgot, úgyhogy valószínűleg emelni fogja az áramot. Hát már amennyire bírja természetesen, mert nem biztos, hogy bírja. Jelen esetünkben nem igazán bírja. Ezek az izzók, ezek meg jó melegek, hogy ne legyenek hidegek. És ugye most kényelmesen ki tudjuk szolgálni az akutöltést is, és az inverterünket is természetesen. Tehát egy szuper mini szigetüzem kerekedett lényegében, töltésvezérlő, akku, inverter, kész. Ja, meg fogyasztó természetesen. Hát ez nagyon patentül működik így, per pillanat. Szépen töltődik az akunk is, és gyönyörűségesen működnek a fogyasztóink is, és a napelem állja nekünk gyakorlatilag ezt a teljesítményt, amire most éppen szükségünk van. Egy teszt nem teszt, mint azt szoktam volt mondani, illetve mások szokták mondani, mindegy, mondjuk mik is. Jelen pillanatban 66,5 volt jön le a napelemek oldalából,
Jelen pillanatban a töltésvezérlőnk le van kapcsolva, tehát itt a szakaszolóhoz le van kapcsolva, és rákötöttem a kis kemping ládikámat, ami nincs teljesen feltöltve. Na már most ő egy 3S-es lítium-ion. Ilyen hivatalos beállításunk nincs alapvetően, de attól függetlenül felkapcsoljuk a megszakítónkat. Akkor azt láthatjuk, hogy 11,8 voltos a töltöttsége per pillanat, azaz bemegyek a programgombbal a menübe, és azt mondom neki, hogy csepptöltésre ne legyen csak 12,3 volt, vagy hát legyen 12,2. Ez így megfelelő. Maximum töltésbe pedig azt mondom neki, hogy itt a szuper maximum a 12,5 volt legyen. Nem kérünk többet, ez nekünk bőségzavara. Innen kilépünk, lekapcsoljuk a kis megszakítónkat, várunk 2-3 másodpercet, visszafelkapcsoljuk a kis megszakítónkat, ugye ezáltal újraindult a készülékünk, és akkor visszamegyünk a beállításokba, és meggyőződünk róla, hogy valóban el van-e mentve. El van mentve. Jó. Ebben az esetben most már fogom felkapcsolni a napelem oldalt is, és megvárjuk, hogy mit fog csinálni. Most egy olyan stringet kapott, ami ki is tudja hozni magából egyébként azt a teljesítményt, amit még a készülék éppen pont elvisel. Tehát 665 watt a töltésvezérlő szerint, 68, 70. Na, stabilizáld ki magad. Tehát 673 watt. Na, ez elég stabil érték. 685 watt. 86. Hát egy ilyen kis 10 wattos eltérés van, ez betudható mérési hibának is, viszont amint az látható, beküldök neki 54 voltos munkaponton 12,7 ampert, és ő gyakorlatilag szépen megcsinálja nekem 12,5 volt, és körülbelül 54 amperre. Tökéletesen működik, és ez a pici csalás belefér akár mérési hibába is. 10 wattról beszélünk 500 valahány wattnál. Ja, bocsánat, 600 valahány wattnál. Tehát teljesen jól működik. Na mivel, hogy a készülék ezt bírja minden gond nélkül, tehát ő 60 amperes, az azt jelenti, hogy egy ilyen 50 amper körülig nyugodtan ki lehet hajtani, nem szabad neki, hogy fájjon. Azért a 60 ampert nem kell előltetni, tehát ha visszaemlékszünk arra dologra, hogy mit írt 12 voltos rendszerbe a kis könyvecskénk, akkor vissza tudjuk azt ellenőrizni, hogy ajánlat szerint 12 voltos szisztem esetén 720 watt napelem maximum. Tehát nem félreérteni a dolgot, beküldök neki 60 valahány volton 60 ampert, nem, beküldök neki 50-60 volton 10 ampert, és kiveszek belőle 12,5 volton 54, 55, 50 amper körülit, tartósan, minden gond nélkül. És szépen teszi a kis dolgát. 56 fokos, tehát eléggé meleg alapvetően. A kábelünk szintén 51 fokos, hát közel sem terveztem én kivenni belőle ennyi sok ampert, egyébként 53 ampert tartósan. És amit látható napelem oldalon semmi melegedés nincs, tehát tök hidegek a vezetékek, ugyanis nagy feszültségen jön be kicsi áram, itt ugyanaz távozik, itt viszont már gyakorlatilag ugye a kis feszültségen távozik a nagy áram. És ugye ezek a vezetékek annak rendje módja szerint melegednek is. Hát igen, egy 10-es vezeték, így provizórikusan, hát ez ide kevés, ide nagyobbat kell egyébként alkalmazni, hogyha tartós 50 ampert akarunk kivenni a készülékből. És azért így érződik, hogy 58 fokig is felemelkedik ebben az esetben a hőmérséklete a készüléknek. Ott tartunk, hogy teljesen visszaszabályozott töltésvezérlő, tehát 0 watt, 0 amper, tehát 65,4 volt,
65,4 volt, 0,9 watt mindösszesen, ami napelemek felől jön. Tehát feltöltődött az aksink, megállt szépen a töltés, teljesen jól tette a dolgát. Hőkamerás felvételeken látszott azért 50 ampernél elég erőteljesen melegedett a készülék. Van benne aktív hűtés, ezen az oldalon szívja be egyébként a levegőt, és itt a tetején fújja ki. Jól szellőző helyre kell tenni, az egyszer tény, hogyha ilyen nagyobb áramokkal akarjuk ugye használni, mert hogy tudja azért a hőt valahol leadni mindenféleképpen. Egyébként teljesen jól működött, úgyhogy van túl nagy panaszom nekem nincsen rá. Úgyhogy jól értsd a dolgot, azért elmondom, hogy nem ez a legélesebb kés a fiókba, de azért használható. Lesz egy link a leírásba, ahol megvásárolható, amennyiben szeretnél venni ilyet. Szigorúan csak amennyiben te szeretnél ilyet venni. És alapvetően, ha tetszett, dobhatsz egy lájkot, teljesen ingyen van, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a többiekhez is. A következő videóig is, na csá!